Lesson 6. As always, first listen carefully and then repeat it out loud. Tányér. Tányér. Tál. Tál. Csésze. Csésze. Serpenyő. Serpenyő. Lábas. Lábas. Hűtő. Hűtő. Sütő. Sütő. Turmixgép. Turmixgép. Kenyérpirító. Kenyérpirító. Vízforraló. Vízforraló. Listen carefully one more time and repeat it out loud, then I'll ask you about it. Tányér. Tányér. Tál. Tál. Csésze. Csésze. Serpenyő. Serpenyő. Lábas. Lábas. Hűtő. Hűtő. Sütő. Sütő. Turmixgép. Turmixgép. Kenyérpirító. Kenyérpirító. Vízforraló. Vízforraló. Now say cup. Csésze. Say plate. Tányér. Say bowl. Tál. Tál. Pan. Serpenyő. Pot. Lábas. Fridge. Hűtő. Oven. Sütő. Blender. Turmixgép.
Toaster. Kenyérpirító. And say kettle. Vízforraló. Vízforraló. See you in the next lesson.